Idén harmadik alkalommal sikerül megrendeznünk Magyarországon a tájkerékpáros társadalom egyik legnagyobb versenyét, a Világkupa sorozat egyik állomását. 21 ország versenyzői vannak jelen, 450 és 460 között van a versenyzők száma. Idén is háromnapos rendezvényünk van. A mai nap különlegessége, hogy egy régen 10 éve nem használt laktanyában zajlik a verseny, az önkormányzat rendelkezésünkre bocsájtotta a laktanyát. A versenyzőknek nagyon izgalmas lesz, abszolút nem tipikus. Mindegyik napon van nyílt kategória a teljesen kezdők számára. A versenynek az egyik érdekessége a mai nappal az, hogy két pályán futnak a férfiak, egyiken a férfiak, másikon a nők, és ugyanezen a pályán futhat utána az egész mezőny, a nyílt kategóriák, a teljesen kezdők is. Tehát például a világ élvonalának második fele is jelen van, és a világkupa versenyzői után ugyanazon a pályán fognak futni. Tehát egy nagyon jó összehasonlítás. Szinte 100%-ban a felhagyott a polcai laktanya területén zajlott, teljesen lapos terepen, nagyrészt jól tekerhető utakon. A bringás technikailag viszonylag könnyű feladatot a rendkívül sűrű pont elhelyezés, a szokatlan méretarány és a sok terettár tette nehézé. A szezonnyitó tapolcai futamon a nőknél a finn Marika Hara győzött. A férfiak versenyében az utóbbi időben domináló dán Erif Skjöldgaard lett az első. A magyarok közül a legjobb női helyezés Füzi Anna nevéhez kötődik, mögötte Cseh Veronika és Kós Brigitta végzett. Nagyon érdekes volt, de minden mellett élvezhető. Mennyire volt veszélyes a pálya, hiszen voltak bukanok, gödrök, minden?
Volt néhány olyan szakasz, amikor meglepődtem, hogy előttem van egy árok, amin nem tudtam volna átmenni, és akkor hirtelen korrigálni kellett, de egyébként nem voltak nehéz. Úgy hallottam, nem volt hibát, teljes izomból, erőből tekerted? Nem tudtam erősebben menni, hiszen volt 28.5 kilométeren, nagyon sok volt. Én próbáltam lassan menni, ezt az utasítást is kaptam a csapatvezetőnktől. Én úgy gondolom, hogy teljesítettem, amit tudtam, illetve amit tőlem telhető. Meg volt az első kör, hogy érzed, hogy sikerült? Sajnos hibáztam egy elég nagyot, úgyhogy nem volt az igazi. Fizikailag úgy nagyjából jó volt, de ez egy komoly hiba volt. Mennyire volt izgalmas a pálya? Jó volt, nagyon oda kellett figyelni. Rövid, de pörgős pálya volt. Hát én is pont ennek estem áldozatul, hogy egyszer kihagytam egy pillanatra, és ez pont elég volt az, hogy egy másfél percet benne adjak a pályában. Úgyhogy sajnos így sikerült. A második napon a mezőny egy új helyszínre, a Sümeg melletti erdőbe költözött, ahol is a pályák elsősorban fizikai kihívást jelentettek. Az egyszerű tájékozódást igénylő részeket váratlanul sűrű úthálózat követett. A hiba forrást a ligetek átvágással jelentettek, az itt előforduló hibák okozták a tetemes időveszteségeket. A legtöbben itt szeretnek indulni, se nem túl hosszú, se nem túl rövid, nem túl nehéz, nem túl egyszerű. Egy klasszikus verseny.
Ezen a napon orosz győzelem született Anton Forifolov személyében, őt finn versenyzők követték. A hölgyeknél az ugyancsak finn Ingrid Stengard futott be elsőnek, a magyarok közül folytatódott Füzi Anna jó szereplése, míg a férfiaknál ezúttal Rózsa László érte el a legjobb időt. A harmadik nap a tapolcai világkupa futamon hosszú távú versennyel zárult, ez azt jelentette, hogy a férfiak 28, míg a nők 25 kilométert kerekeztek. A mai nap a leglátványosabb, egy tömegrajtos hosszú távú versenyt rendezünk ilyenkor. Idén egy-két csemegét is beraktunk a pályába, van olyan hely, ahova többször vissza kell térjenek, van olyan, hogy két kiskört futnak a rajt környékén, úgyhogy többször megfigyelhetők a versenyzők, a versenyállása igazán látványos, nem csak a versenyzőknek, hanem a nézőknek is, akik itt a versenyt szemmel tartják. Keep it in the crowd amongst yourselves, we the only
Hosszú távú versenyt, akár csak a sprintet a férfiaknál ez alkalommal is a dán Erik Skovgaard nyerte. A pálya nem volt nehéz, de a hosszú táv fizikailag elég fárasztó volt. Nagyon örülök az első helynek, remélem a folytatás is hasonló lesz. A hölgyek versenyén a dán Rikke Kornvig végzett az élen. It was a good day for me. So today was my day. Yesterday I made a big mistake, so today I really wanted it to be my day. Remek verseny volt, ráadásul mind a két nap jól sikerült. Keveset hibáztam, így elégedett vagyok a teljesítményemmel. A magyar csapat legjobb eredményét Füzi Anna szállította, aki egyet korrigálva előző napi középtávú helyezésén a 9. lett. Az egy jó kérdés, ugye 30 kilométer után, hogy milyen volt a verseny? Hát milyen lett volna, jó. Nagyon jó. Hogy érezted magad ma? Hát nagyon gyors volt, nagy volt a hajtás, de a tömeg rajt mindig ilyen. De jó volt. Volt hiba, hogy érzed? Lehetett volna jobban is? Sok hiba volt sajnos, nem nagyok, de kicsik, és volt. Mennyire vagy elégedett a 3 nappal? Hát ma például fogalmam nincs, hanyadik lettem, de úgy nagyjából igen. A férfiaknál Rózsa László ezúttal a 36. helyen futott be. Egy-két perccel ezelőtt futottál be, ilyenkor minden a legrózsásabb? Pláne, hogy Rózsa Lászlónak hívnak. Hát nem mondanám, eléggé kifáradtam, azért a hosszú táv az mégiscsak hosszú táv. Elvileg ez a stílusom, most egész télen erre edzettem, hosszú alapozásokkal. Azt mondanám, hogy jól jött össze a verseny, holott az elején kavaráztam egy kicsit, meggyűlt a gondom a térképpel, és egyszer kirepült a térképtartóból, ez egy elég kellemetlen dolog. De jól ment. Tájékozódásban nem volt túl nehéz feladat a mai nap. Fizikai kihívásokat rejtegetett. Jó kis hegymászások, hosszú átmenetek, egy-két trükkös útvonalválasztás, csabrendek felé egy-egy jó hosszú aszfaltos sprint. Sikerült egy-két vonatba beállnom, ott fogtuk a szelet egymásnak. Nem teljesen ez a stílusa a tájbringának, de hát ez egy izgalmas dolog így tömegrajttal. Tényleg az ember test-test ellen meccsel a befutón. Sikerült az utolsó előtti ponton lehajráznom egy srácot. Ez egy nagy küzdelem mindig, még akár a 30. hely környékén is valaki előtt éppen beesni a célba. Ernő egy hazai versenyzőnek mindig könnyebb, hát ismeri a tájat, így van? Hát én még erre fel soha nem bicikliztem itt Sümegen, illetve én még nem a világkupán indultam, csak a magyar kupafutamon. Ahhoz képest elég fáradt vagy. Igen, mert első verseny, és azért nem volt egyszerű. Légvonalban volt durván 15 kilométer, amiből aki ügyes, az csinál 20-at, 25-öt. Én nekem lett legalább 30-40, tehát... De azért túlélted, le, látom. Túl, hát ennél hosszabbakat is túléltem már, úgyhogy az erőléttel nem volt gond, csak a tájékozódás az nekem még nagyon új.
Milyen volt a két nap, hogy ízlett? A tegnapi az nagyon nem, ott nem volt sikerélmény. A mai az jobb volt, itt a közepét hibáztam el, és akkor a végén olyan kedvel jöttem befele, itt, meg ez pörgősebb volt sokkal. A háromnapos verseny tapasztalatairól Thomas Wieser nemzetközi versenyellenőrt kérdeztük. Ja, ich bin sehr froh, dass wir jetzt drei sehr schöne Tage. Nagy öröm számomra, hogy három remek napot töltöttem Magyarországon. A rendezés kitűnően sikerült. Azt hiszem, a sportolók is elégedetten utaznak majd haza. A tapolcai világkupa futam jó felkészülésnek bizonyult a jövő évi veszprémi világbajnokságra. A világkupa sorozat júniusban Svédországban folytatódik, mely egyben senior VB is.